Я в бизнесе уже целых 2,5 года. Egész 2,5 évet építem az üzletet. Когда я пришла, через 2,5 месяца я стала менеджером. 2,5 hónap alatt megcsináltam a menedzseri szintet. Еще через полгода старшим. Még egy fél évre rá senior menedzser lettem. Через 2 года сорингом. 2 év múlva soaring menedzser lettem. Я говорю, что уже засиделась в сорингах, пора софтвером становиться. Már elkezdtem mondani, hogy már mondom ezt a soaring pozíciót, el kéne élni a zafírt. А теперь давайте поговорим о том, почему я не могла быть здесь на самом деле. És beszéljünk arról, hogy miért nem tudtam itt lenni. У меня было 1000 причин сказать очередное «нет», потому что когда мы сели в карантин, это было очень сложное время. És higgyetek el, ezer egyféle magyarázatom lett volna arra, hogy nem megyek az üzletre, mert amikor beültünk a karanténba, elég súlyos időszak volt az életemben. Мне уже было почти 58 лет. Tehát abban az időben körülbelül majdnem 58 éves voltam. Я просто очень часто слышу, что я уже старая для бизнеса. Nagyon gyakran mondják nekem, hogy öreg vagyok én már a vállalkozáshoz. Было время, когда мне сказали, когда я пришла, о чем ты говоришь? Amikor elkezdtem építeni az üzletet, többen mondták az, hogy miről beszélsz. Сейчас деньги нужны всем для еды. És azt mondták, hogy manapság pénz élelmiszerre költik az emberek. Сейчас не время начинать бизнес. Nincs itt az ideje elkezdeni az üzletet. Сейчас все деньги держат на продукты. Az összes pénzt az emberek betartják, visszatartják élelmiszerre. Неизвестно, когда мы выйдем на работу. Nem tudhatjuk, hogy mikor fogunk a Covid-ból kimászni. Но я решила, что если мне нужны деньги, то мне правда очень нужны были деньги. Eldöntöttem azt, hogy a pénzre van szükségem, már pedig nagyon nagy szükségem van pénzre. Значит, найдутся еще люди, которым тоже нужны деньги. Találni fogok olyan embereket, akiknek ugyanúgy, mint nekem, pénzre van szükségük. Поднимите руки, кому и в зале нужны деньги. Emeljétek fel kezeteket azok, akiknek pénzre van szüksége. Ёшкин кот, что, всем что ли? Mindenki számára, mindenkinek kell a pénz. Представляете? То есть вас здесь, вернее нас здесь, огромное количество. И вас ведь кто-то тоже нашел. És képzeljétek el, itt vagyunk mindnyájan, rengetegen, és annak idején valaki megtalálta minket. До Forever я 7,5 лет говорила нет. A Forever előtt, 7,5 évvel a Forever előtt nemet mondtam. До Forever я работала по 10-12 часов в день. 10-12 órát dolgoztam a Forever előtt. Больше 30 лет я в классическом бизнесе. 30 éve a hagyományos vállalkozást húztam. Я несколько раз начинала разные бизнесы и вложила, я даже не знаю сколько денег, огромное количество, потому что только в последний бизнес я вложила больше $100 000. Többször kezdtem új vállalkozásokat, összesen tudom számolni nektek, mennyi tőkét investáltam az egészben, de csak az utolsó hagyományos vállalkozásomban $100,000 felől kellett bepakolni. Ребят, и при этом я, работая 10-12 часов, зарабатывала $7-8 тысяч в месяц. 10-12 órát végiggörcsölve minden nap, egész nap, havonta $7-8 ezer tudtam megkeresni. А чистыми из этой суммы оставалось 30-35%. És az adózás után marad 30-35%. Кто здесь предприниматели? Есть Vannak классический бизнес? vállalkozók, de rendben. Достаточно много. Скажите, я говорю правду? Sokan velük mondjátok, igazad mondom? Igazam van? 100%. 100%. Вот, я еще много зарабатывала. Есть люди в классическом бизнесе, которые зарабатывают 5-10%. Vannak olyan hagyományos vállalkozások, ahol 5-10% marad az adózás után. Мой спонсор, когда я наконец-то созрела, оказалась за несколько тысяч километров от меня. És amikor végre meghoztam a döntést, hogy jó van legyen Forever, kiderült, hogy a szponzorom több ezer kilométerre van tőle. Мне некого было держать за сиську. Nem volt ott számba a cici, То есть я сразу оторвана была. tehát engem egybenre választották az anyáról. Моя мамочка где-то была хрен знает где. Az anyám Isten tudja, hogy hol volt. И
И если бы я вот эти причины, подумав, сказала, что о чем ты говоришь, как я могу строить бизнес, вообще не понимаю в этом ничего. És hogyha ezeket a dolgokat én végigérveltem volna, mérlegeltem volna, simán mondhatom volna, hogy mire beszélsz, hogy tudom én építeni az üzletet tudatlanul, nélküled, szmotva nélkül. Ребят, были у меня причины не прийти в этот бизнес. Srácok, így idegen rengeteg okom volt, hogy ne kezdjem el építeni ezt az üzletet. 1001, правда? 1001 okom volt rá. Я пришла, потому что мне нужны были деньги. Azért jöttem, mert pénzre volt szükségem. Потому что я стояла в тот момент перед выбором. Либо в банк идти брать очередную суду, уже четвертую. Azért, mert választás előtt voltam, hogy bankba megyek, és már a 4. hitelmódosítást fogom már eszközölni, Либо объявить себя банкротом. vagy becsődöltnek mondom magam. Так вот, мотивация была настолько сильная, вот Леночка сказала, да? Мотивация была настолько сильная, мне так сильно нужны были деньги. Tehát annyira erős volt a motiváció, amiről Léna beszélt, tehát annyira égő fontossággal szükségem volt a pénzre. Поднимите, пожалуйста, руки, кто больше 2 лет в этом бизнесе. Emeljük meg ezeket azok az emberek, akik több mint 2 éve épített üzletet, több mint 2 éve. Офигеть. Ну, слушайте, огромное количество людей, наверное, 50% этого зала. 50%-kal már több mint 2 éve építi az üzletet. Мне так кажется, вам не нужны деньги. Úgy látom, hogy nektek nincs szükségetek pénzre. Ребят, понимаете, когда серьезно вы приходите в бизнес и вкладывая свое время, свои ресурсы, свои эмоции, свои мозги, свои деньги, и вы до сих пор не зарабатываете, потому что та часть зала, я так понимаю, ну, это совсем небольшие доходы. Srácok, nem értem, ha eljöttetek, eldöntöttétek, munkát, erőt, motivációt, intellektuális tőkét tesztek bele az üzletbe 2 év alatt, mert úgy értem, hogy a terem 2/3 még nem keres pénzt, akkor egyszerűen nem értelek titeket. Послушайте, вам нужно сесть и честно с собой пообщаться. Én úgy gondolom, hogy minden egyes embernek itt a teremben le kell ülni, és saját magával őszintén, nyíltan elbeszélgetni, saját magatokkal. Я понимаю, что вам, конечно, нравится приезжать сюда, крутое общение. Persze, hát megértem azt, hogy imádtok itt lenni egy ilyen komoly közegbe, és egy ilyen atmoszférában lenni több napot. Я понимаю, что вам нравится фотографироваться каждый день, 3 раза в день. Nagyon megértem, hogy szerettek fényképezkedni, szelfizni napi 3-szor 3 alkalommal, Но мне кажется, деньги на самом деле вам не нужны. és az az érzésem, hogy nincs is szükségetek pénzre. То есть я правильно понимаю, что вы приезжаете сюда тусоваться? Ha jól értem, Главное, не сепста. akkor ide csak Знаешь, fakadni. Жахан поставьте. Через 1,5 года, нет, через 2 года в бизнесе, нет, через 1,5, да, я купила квартиру, это пентхаус моей мечты. Квартира моей мечты. Másfél évre rá az üzletemből, megvettem egy penthouse lakást ebből a vállalkozásból, ami az álmaim lakása volt. Стоимость ее $400 000. A lakásnak az értéke 400 000 dollár. Ребят, я не могла даже мечтать об этом, потому что я в долгах была. Srácok, nem is